Szép estét kívánok, köszöntöm a kedves nézőinket! Önök augusztus 14-én szerda este a Tatai Televízió napi híradóját láthatják. Tartsanak velünk mai adásunkban is! Véradásra buzdít az Országos Vérellátó Szolgálat. Újra éjszakai tekerésre invitálják a sportszeretőket. Tudományos előadással folytatódott a Barokk Fesztivál. Új sorozattal jelentkezett augusztusban a Kőfaragóház. A véradás fontosságára figyelmeztetnek a szakemberek az augusztus 20-ai ünnep kapcsán. Mivel a hosszú hétvégét sokan használják ki pihenésre, így a tapasztalatok alapján jóval kevesebben nyújtják karjukat, mint általában. A vérkészítmények szavatossága azonban hamar lejár, így azt kérik a szakemberek, akik teheti, jelentkezzen véradásra. Néhány perces adatfelvétel és vizsgálat után alig 20 perc alatt végeztek a véradók kedd reggel az UVS Tatabányai Központjában, bár nem adták egymásnak a kilincset. Ezekben a napokban különösen nagy segítség, ha karunkat nyújtjuk. A szakemberek tapasztalata az, hogy a szabadságolások és a négy napos hétvége miatt látványosan megcsappan a donorok száma, pedig a kórházak folyamatosan igénylik a vérkészítményeket műtétekhez, baleseti sérültek ellátásához és különféle betegségek kezeléséhez. Azért tartom fontosnak, mert mindenkinek lehet szüksége az életében vérre. A tavalyi év során az egyik barátunkat műtötték, és célzott véradást kértek miattunk a férjemmel. Én nagyon izgultam, mert folyamatosan a hemoglobin szintem az nem megfelelő, de ezt karban lehet tartani különböző vitaminokkal, főleg a vassal, cinkkel, amik segítenek. Nem kell egyáltalán félni tőle. Nagyon óvatosak a kollégák, nagyon odafigyelnek végig ránk. Egy tanácsot mondanék, hogy igyanak elegendőt előtte. Különösen fontos, hogy a hosszú hétvégék előtt növeljék a véradók számát, írt a közleményében az Országos Vérellátó Szolgálat, mivel a vérkészítmények közül a legrövidebb ideig felhasználható mindössze 5 napig őrzi meg a szavatosságát, ezért kérik azokat, akik elmúltak 18 évesek, egészségesnek érzik magukat, és a testsúlyuk meghaladja az 50 kg-ot, menjenek és vegyenek részt a véradásban. Gimnázium óta járok vért adni. Az úgy kezdődött ez a történet, hogy elaludtam és kellett igazolás, és tudtam, hogy ezért kapok igazolást, hogyha eljöttem és adtam ugye vért. Majd utána, hogy itt beszélgettem az egészségügyi dolgozókkal, ugye a véradásnak a pozitív hatására, ugye annak is, hogy az életen hatására ugye adja a vért, és nyilván ugye főleg annak, aki ugye kapja a vért. Úgyhogy ez gimnázium korom óta rendszeresen járok vért adni, ez nagyjából ilyen 15-17 éves történet, hogy járok és adok vért. Személyesen még úgy nem adtam vért, hogy tudtam azt, hogy mondjuk a egyik barátom megkapta Istennek, tehát hogy erre nem került még sor. Ugye amikor leadom a véremet, és ők kiszállítják, vagy felhasználásra kerül a vér, akkor ugye mindig kapok ugye SMS-t, egy e-mailt arról, hogy felhasználták a véremet, és ugye köszönjük szépen, hogy segítettem egy bajba jutottnak. A véradási helyszínek és időpontok elérhetők az UVS honlapján, ahol lehetőség van időpontfoglalásra is az esetleges várakozási idő csökkentése érdekében. Ismét megrendezik az éjszakai kerekezést az Altalérvölgyi kerékpárút mentén. Az ötletes fényfűzérekkel díszített bicikliket és tulajdonosaikat újra nagy szeretettel várja a kezdeményezés egy jó hangulatú túrára Tata és Tatabánya között. 8 éve önkéntes projektként indult, és évről évre százakat mozgat meg az éjszakai kerekezés. A 2020-ban az év kerékpárútjának választott Altalérvölgyi szakasz tatai pihenőjénél gyűltek össze az idei program szervezői. Az esemény megálmodói többek közt kihirdették a programmal kapcsolatos legfontosabb tudnivalókat. Tatabányán most kivételesen, úgy mint tavaly, a megyei könyvtártól indul a kerékpártúra. Ez azt jelenti, hogy augusztus 25-én 18:30-kor van indulás, természetesen fél órával előtte lehet gyülekezni, majd Vértesszőlősön van egy megálló, utána pedig itt Tatán a Fákja úton mindenkit megvár a csapat, és elindul a Tatai tónak a déli erdei útján, majd a Tatai várnál természetesen ismét megállunk. A csapattal tartanak majd a rendőrség balesetmegelőzési osztályán a kollégái is, akik igyekeznek felhívni a figyelmet a biztonságos kerékpáros közlekedésre. Ennek jegyében mindenkitől azt kérik, a láthatóságra különösen ügyeljenek. Ez a látni és látszani kampánynak is egy nagyon jó mondani valója, hiszen itt feldíszítik a kerékpárokat mindenféle lámpákkal, csengő szó kíséri végig a tóparton, nagyon
szokták szeretni azok, akik a tóparton andalognak ilyenkor. Tavaly ez a rendezvény lett egy a hungári pályázaton a legnagyobb létszámú rendezvény. 200 fő fölött volt a résztvevők száma, és nagyon szép ajándékokat kaptunk. Az idei rendezvényen fogjuk kisorsolni ezeket az ajándékot. Ezek kimondottan kerékpáros ajándékok, tehát hátizsák, a kerékpárra mindenféle elsővédő, a hátizsákokra, tehát nagyon praktikus ajándékok, illetve a rendőrség is mindenféle láthatósági ajándékokkal készül. Méghozzá ez úgy lehet majd megnyerni, hogy a könyvtárnál, illetve a vértesszőlősön csatlakozóknak, vértesszőlősi pihenőnél manótallérokat, bányamanótallérokat fogunk osztani, ami sorszámozott, és akkor ezekből a sorszámokból fogjuk majd kisorsolni a várnál. A túra a várig tart, visszafelé már nem kísérik a résztvevőket, a hazautat egyénileg kell megoldaniuk. Nem csak színvonal a zenei programokkal, szellemi útravalóval, ismeretekkel is gazdagítja vendégeit a 25. Tatai Barokk Fesztivál. Az idei esztendőben különösen nagy hangsúlyt fektettek a szervezők, hogy az Esterházy család értékteremtő munkájára felhívják a figyelmet, ennek jegyében került sor a legutóbbi programra. A hagyományokhoz híven Muzsika Szó nyitotta a 25. Tatai Barokk Fesztivál legutóbbi programját. A sorozat remek lehetőséget kínál az Esterházyak örökségének és szellemiségének jobb megismerésére, a család munkásságát és jelentőségét ezúttal zenetörténeti szempontból idézték meg. Én megpróbálom most az elmúlt körülbelül 400 évet itt felvázolni, szóval tulajdonképpen egy lehetetlen vállalkozás, amiben én most belekezdek, de hát a kezdetektől, tehát a legelső hercegtől, Esterházy Páltól, aki ugye nádor volt és birodalmi hercegi rangot kapott, a zene az Esterházy hercegek és a grófiág életében is nagyon fontos szerepet töltött be. Nem csak úgy, hogy különböző hangszereken játszottak, zenés darabokban, ugye Esterházy Pálról is lehet tudni, hogy már diákéveiben is különböző szerepeket alakított iskoladrámákban. Tehát hangszereken játszottak, színészkedtek, volt, aki táncolt, a legjobb muzsikusokat kérték fel, ugye gondoljunk például Esterházy Fényes Miklósra, illetve hát az elődjére Esterházy Pál Antalra. Pál Antal volt az, aki szerződtette az európai hírűvé vált Joseph Haydn-t, de hát ugye második Miklós Beethoven-t kérte meg például Haydn mellett mise írása, szóval ez egy végeláthatatlan sor. Ez csodálatos dolog, hogy nem csak arról van szó, hogy Magyarország, és hát talán mondhatni, hogy egész Európa egyik leggazdagabb és politikailag is legbefolyásosabb családjáról beszélünk, hanem egy olyan családról, amelynek a képzőművészet, az építészet, a zene, a tánc, ez mind fontos volt, és az igazi gazdagságot, a lelki, érzelmi gazdagságot, ez adta meg. Rengeteg képet hoztam, rengeteg festményt, épületképeket, de zenei részleteket is, amiket bemutatok. El fogok jutni igazából a ma is élő Esterházy Antalig, de részletesen mindenképpen gróf Esterházy Ferencig, akinek itt Tatán óriási szerepe volt a szabadtéri játékoknak a megrendezésében, zeneiskola alapításában. Nagyon sok érdekes kutatási eredményt hoztam. A nyári időszakban közkedvelt programhelyszínnek bizonyul a nemrégiben átadott kőfaragóház. A területen azonban nem csak egyesületek, intézmények és külsős kiránduló csoportok tartanak igényt informatív eseményekre, a létesítmény munkatársai saját kezdeményezést is életre hívtak augusztusban. Stavinovszky Gábor zongorajátékának kíséretében debütált a Kőfaragóház legújabb programsorozata. A Borok és Dallamok kezdeményezés célja, hogy a helyszín népszerűsítése mellett helyi kötődési művészek és a Neszmélyi Borvidék pincészete is bemutatkozási lehetőséget kapjanak. A borkostolóval egybekötött esemény kötetlen hangulatban zajlott, a tervek szerint pedig az ősz folyamán folytatódik az ötlet, hiszen a visszajelzések alapján pozitívan fogadta a közönség az újfajta kikapcsolódási formát. Az ötlet onnan jött, hogy nyár este van, nagyon kellemes jó idő, csillagfényes éjszaka,
Úgyhogy a sok-sok gyerekprogram és családi rendezvény után így augusztus éjszakára úgy terveztük, hogy tartunk egy borral fűszerezett zenés nyári estét, ahol megismerhetik a Neszmé borvidék finom zamatos borait, és hangulatos zenével fűszerezzük az estéjüket a vendégeknek. A Neszmé Borút Egyesületet szólítottuk meg, hogy jöjjenek hozzánk, hiszen partnereink is nagyon sokszor tartanak nálunk partnertalálkozót, és innen szólított meg minket Simetz Róbert borász, úgyhogy az ő borait fogjuk elsősorban bemutatni, ő mutatja be pontosabban, és aztán pedig nyáresti dallamokat hallhatunk egy zongorista előadásában, aki szintén itt most nálunk először zenél, tehát egy abszolút első programról van szó, amit szeretnénk folytatni. Ez érdekes a regisztráció. Úgy érzem, hogy a csoport fele vagy a résztvevők fele regisztrált, és nagyon sokan pedig csak úgy érkeznek, ami nekünk így is úgy is nagyon jó, hogy jönnek a vendégek. 25-26 fővel terveztük a ház és a kert kapacitása szerint a programot. Ha többen lesznek, akkor annak örülünk, és akkor ülhetnek a füvön, ülhetnek itt még a kert többi pontján is a vendégek, hiszen nagy a teraszunk, elférnek. Úgyhogy úgy készültünk, hogy többen is jöhetnek. Én azt gondolom, hogy ha 2-3 sikeresen zajlik, és az reméljük még ősszel megtörténik, akkor azt gondolom, hogy egy folyamat elindult, és akkor érdemes lesz nézni. Eddig is érdemes volt, de most már végképp, hogy milyen programok vannak a Kőfaragóház őszi kínálatában. Tataváros önkormányzata és a Tatai Városkapu Közhasznú ZRT szeretettel hívja és várja a tataiakat az államalapító Szent István királyunk tiszteletére tartandó ünnepségre augusztus 20-án. 16:30 a Szent Kereszt plébáni a templomban ünnepi szentmise kezdődik, amelyet Havassi Bálint plébános tart. 18:00 a Kossuth tér ad otthont az ünnepi műsornak, ökumenikus kenyéráldással és a városi kitüntetések átadásával. Az eseményen beszédet mond Mihű József tataváros polgármestere, a programon közreműködik Jenei Márta, a Magyar Honvédség Klapka György első páncélos dandár zenekara, a Pötörke Népművészeti Egyesület, a Kincső zenekar, valamint a Kenderke Református Alapfokú Művészeti Iskola növendékei. Eső esetén a rendezvényt a Szent Kereszt plébánia templomban tartják meg. A Kuni Domokos Múzeum tisztelettel meghívja az érdeklődőket augusztus 16-án pénteken délután 5 órakor legújabb tárlatának megnyitójára. Az 50 év 50 kép című kiállítás Varga Edith az intézmény fotósának munkáit sorakoztatja fel az érdeklődők előtt. Következzenek szerda esti híreink, még egyszer, röviden. Véradásra buzdít az Országos Vérellátó Szolgálat. Újra éjszakai tekerésre invitálják a sport szeretőket. Tudományos előadással folytatódott a Barokk Fesztivál. Új sorozata jelentkezett augusztusban a Kőfaragóház. Munkatársaim nevében is köszönöm a megtisztelő figyelmüket. Önök augusztus 14-én szerda este a Tatai Televízió napi híradóját láthatták. Tartsanak velünk a folytatásban, és hiszen magazin műsorunk következik. Friss hírekkel pedig legközelebb holnap este jelentkezünk ugyanebben az időpontban. Én további szép estét kívánok önöknek, vigyázzanak magukra és egymásra is. A viszontlátásra!